Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyetekkel, mit lehet róla tudni, ahogy szoktunk, de engedjetek meg most előtte, hadd mondjak el egy olyan dolgot, hogy égi segítő lehetőséget adott arra, hogy másokkal is megosszam a családi karmának az oldását, azt, amit én és néhány közel álló személyen már eddig is csináltam, az égi segítők segítségével, vagy támogatásával, irányításával, és ezt az energetikai kezelést most kiterjeszthetem másokra is, úgyhogy erről találtok a leírásban elérhetőséget, bővebb információt. A lényeg ennek az, hogy én, mint médiumként veszek részt benne, és a generációkon átívelő blokkokat oldjuk, azokat, amelyek például egy családban ismétlődéseket okoztak, vagy betegségismétlődés, vagy halálozás ismétlődéseket, és ezeknek az eredetét keressük meg, és aztán oldjuk és tisztítjuk az egész vonalat. Ezen kívül még egy általán tényleg több mint 10 éve használt kezelést is most úgy gondoltam, hogy megosztok, ez pedig egy ilyen rezgésszintemelő kezelés. Annak az a lényege, hogy ha egyébként úgy kilátástalan az élet, vagy nem jól érzi magát, az ember, annak általában az az oka, hogy a rezgésszint nagyon leesik, és ez vonja maga után a betegségeket és mindent, de ez a tudatszint növekedéshez is alapfeltétel, hogy az jól legyen a rezgésszintünk, és én akkor még tudattalanul, de több mint 10 éve kezdtem ezt használni, vagy ezt csinálni, és a mai napig is, ha úgy érzem, hogy szükségét érzem, akkor mai napig is használom, úgyhogy ezt a kezelést is most meg szeretném osztani azzal, aki úgy érzi, hogy erre szüksége van. Mindenről a leírásban találtok bővebb információt, úgyhogy most ennyit erről, és kezdjük is hozzá ahhoz, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel. Mi újság ezzel a szeretett személlyel, mi van vele most, mit csinál, hol van, mit gondol, szóval bármi, amit tudhatunk róla. Mit tudhatunk erről a szeretett személyről most? Mi van vele? Lehetséges, hogy anyagi problémái vannak, de azt látom, hogy értékválságban van. Ez az értékválság, ez azt jelentheti, hogy, mint mondtam, egyrészt az anyagi problémákkal küzd, lehet, hogy a munkájával, a munkahelyével vannak problémái, de az értékválság itt azt is jelenti, hogy ő megkérdőjelezi azokat az értékeket, amelyeket eddig a magáénak tudott, hogy azok valóban fontosak-e, valóban olyan fontosak-e, ahogy azt ő gondolta, és egészen úgy tűnik én nekem, hogy ezzel van ő most elfoglalva. De mit jelent itt a középen a hazugság? Ezt kérdezem meg. Mit jelent itt a középen a hazugság? Lehetséges, hogy például a kapcsolataival összefüggésben van ez az értékválság. Lehetséges, hogy amit eddig egy kapcsolatról gondolt, azt nézi meg más szemszögből, hogy mennyire fontosak például egy kapcsolatban a vágyak, mennyire fontos az, hogy egymásnak segítve, támogatva vegyünk részt egy kapcsolatban,
és ne csak mindig az egyiknek a kívánsága és akarata számítson, hanem figyelembe vegyék a másikét is. És ez például okozhat egy ilyen értékválságot, hogy valakinek egyszer csak kinyílik a szeme, és ráébred arra, hogy például egész életében ő háttérbe szorította a saját kívánságait azért, hogy a másikat boldognak lássa. Ez egy nagyon szokványos dolog, de a mostani energiák ezt pontosan erre akarják felhívni a figyelmet, hogy ez így nincs egyensúlyban. Márpedig a világunk, az egész univerzum az egyensúlyra épít, hogy egyensúly legyen a jó és a rossz között, mert hogy nincsen fény árnyék nélkül, és árnyék nincsen fény nélkül. Tehát ez az egyensúlynak a megléte. És most azt érzem ebből a alapból, hogy ő erre kezd ráébredni. Ő ráhatnak, úgy látszik, ezek az energiák, hogy vegye górcső alá az életét, és nézze meg, hogy hogyan élt ő eddig, mennyire vette ő magát figyelembe, mennyire tisztelte ő magát. És az öntisztelet az a felnőtté válásnak a fontos része. És mindegy, hogy hány évesek vagyunk, tehát nem 20 évesen válunk felnőtté, hanem akkor, amikor megértjük a világ működését, és megértjük azt, hogy a saját fontosságunk elismerése nélkül nem vagyunk felnőttek. Addig valakinek alárendeljük magunkat, mint amíg a gyermek, és akkor a szülőnek alárendeli magát. Onnantól leszünk felnőttek, amikor azt mondjuk, hogy van saját akaratom, és köszönöm, meghallgatom a tiédet is, de én majd eldöntöm, mert képes vagyok eldönteni, és nem akarok alárendelődni sem neked, sem másnak, hanem van egy saját önálló ítéletem, ami szilárd alapokon nyugszik, és itt a szilárd alapok azok, amelyek hát megborulni látszanak az ő életében, amiről esetleg ráébredt, hogy nem voltak igazak, hogy nem volt jó. Például a tarónak a toronylapja is erről szól, amikor kiderül, hogy az alapok nem voltak rendben, és mindent maga alá gyűrve ledől. Ha szerencsénk van, akkor észrevesszük ezt már korábban, és nem maradunk a romok alatt, de olyan, mintha ő pont ezen az állapoton menne végig. De akkor megnézzük a katonatisztet, hogy mit jelent itt, mert úgy látom, hogy erre az értékválságra, vagy erre a más szempontból való ráközelítésre egy találkozás hívta fel a figyelmét, amelyik nagyon örömteli, élvezetes volt a számára, és ami nem túl, ami nem pénzen alapul, ami csak úgy volt. Tehát, hogy találkoztak, de ott semmi ilyen olyan alapja nem volt, mint például itt ennél a kapcsolatnál lehet, hogy itt az anyagiak azok nagyon fontosak, tehát hogy ezzel összefüggésben, és ennél a kapcsolatnál meg szinte úgy mondanám, hogy semmi olyan késztetés nincs a másik félben, hogy ő tőle várna valamit, és mégis azt tapasztalta, hogy ez egy csodás kapcsolat, hogy ő vele szépen bánt az a személy, és ez az, ami elgondolkodtatta, hogy így is lehet-e. És hogy ő vele, lehet, hogy eleinte mondjuk aggályoskodott ezen, hogy miért bánik ő vele, mit akar ő tőle, és miután esetleg rádöbbent, hogy nem, ilyen is létezik, hogy a másik személy csak úgy szereti az ember, fiát, lányát, akkor lehet, hogy ennek következtében gondolkodott el azon, hogy hát akkor ő milyen normák szerint élte eddig az életét. És így jöhet elő az, hogy a szülőktől látott normákat visszük tovább, ami
szinte 90%-ig biztosan így történik, és nagyon kevés esetben van, amikor képesek vagyunk megváltoztatni azokat a mintákat. Én azt tapasztaltam, hogy olyan mélyek ezek a minták, hogy az életünk során bármikor beaktiválódhatnak, és az én tapasztalataim szerint ehhez elég egy mondat, egy hasonló körülmény, mint például a szüleinknél történt, és már aktiválódnak is. És mondom, tapasztalatból mondom, hogy ezek így történtek, nálam is, és másoknál is ezt láttam, hogy ilyen történik. De akkor megnézzük, hogy ebben neked van-e szereped, te vagy-e esetleg az a személy, akivel találkozott, aki erre a nagy elgondolkodásra késztetted. Úgyhogy az a kérdésünk most, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, mit gondol vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Szóval ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Ugye nem kell külön azt ragoznom, hogy ez nagyon-nagyon szép gondolatai vannak veled kapcsolatban. Tehát, hogy ő hát konkrétan azt gondolja, hogy a szerelem talált rá, a mély lelki kapcsolódás általad. Tehát, hogy amikor rád gondol, akkor ez jut eszébe, hogy micsoda mély lelki érzések találták meg őt, és szíve szerint elköteleződne. Mert hogy nekem a levéllapja az mindig egy ilyen nagyon eskü és elköteleződést jelent, és az utazáslapja pedig az, hogy az a fizikai cselekvésnek az én értelmezésemben a fizikai cselekvésnek alapja, és ezt érzékelem, hogy és azért mondtam, hogy szíve szerint elköteleződne. Na de akkor megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás. Hogy miért csak szíve szerint, és miért nem a valóságban. Miért nem akar így elköteleződni, vagy miért nem tud. Oh. Mert ez őt nagyon elbizonytalanítja, olyan nagyon-nagyon újszerű az, amit te megmutattál neki, vagy a te lényed annyira újszerű neki, hogy mint az előbb láttuk. Tehát, hogy, és akkor itt visszakanyarodok oda, hogy valószínűleg te indítottad el benne ezt a nézőpontváltást, mert az, amit te mutattál neki, az számára egy nagyon más, nagyon eltérő szeretet, nagyon eltérő világ, ahogyan ő eddig elgondolta, hogy működik egy kapcsolat, hogy egy kapcsolatban egyik a másiknak hogy van alárendelődve, és ez meg is ijeszthette például. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a találkozás még, mit hozott ez ő számára. Hát bizony, mint ahogy mondtam, ez annyira újszerű volt, hogy ez akár félelmeket is kelthetett benne, illetve az, hogy milyen váratlanul érte ez a kettőtök találkozása, ez is félelmeket kelthetett benne. Ugyanakkor pedig azt is gondolja, hogy ha ő nem él ezzel a lehetőséggel, akkor végleg odébb áll tőle a szerencse. És ez nagy veszteséggel járna az életében, és
És azt hiszem, hogy e között dilemmázik, és ott van középen a pap, a lelkész, aki a törvényesítést is jelenti. Tehát, hogy nyíltan felvállalunk egy kapcsolatot, de a két oldalán a két billegést láthatjuk, a félelmei és azok az új eszmék, azok az új elgondolások, amiket te hoztál be az életébe. És most néhány olyan tapasztalatom, vagy olyan látásom van, amikor így kliensekkel, ügyfelekkel találkozok, hogy túlzottan meg akarom felelni a másik személynek. És a pap az jelenti azt is, hogy tegyük egyensúlyba az energiákat. Hozzuk, és az előbb is ez jött ki, tehát hogy hozzuk egyensúlyba ezeket az energiákat magunkban és a kapcsolatainkban is. Tehát nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy főleg a nők részéről ez a megmentem a másikat, nekem kell megmenteni őt, mert én vagyok a megmentője hozzáállás van. Mondom én, aki így éltem le az életemnek a 90%-át, úgyhogy pontosan tudom, miről beszélek. De azóta már tudom azt is, hogy nem olyan módon kell, valóban nekünk meg kell menteni, tökéletesen jól érzi mindenki, de nem olyan módon, ahogyan azt gondoljuk. Mert hogy legtöbb esetben azt látom, hogy ezek olyan karmikus feladatok, azért is érezzük ezt a nagy kényszert a megmentésre, mert hogy ezek már bőven karmikus feladatok, hogy nekünk kell meglátni, hogy más módon kell a megmentést végrehajtanunk, úgymond. Mint sokszor elmondtam már, hogy vannak helyzetek, amikor a másik személy nincs azon a tudatszinten, hogy értsen bennünket. Hiába mondjuk el neki, és mindenki, vagy gyakran olvasom a kommentekbe is, hogy már mondtam sokszor, meg hallom is ezt, hogy sokszor elmondtad, de ő nincs azon a tudatszinten, hogy befogadja azt, amit te mondasz. Pedig egyszerű szavak, de nem jut el a tudatáig. Ez az, amikor azt mondjuk, hogy egyik fülénbe a másikon ki. És nem azért, mert ő nem akar meghallgatni téged, hanem mert nem képes rá. Viszont te képes vagy arra, hogy változtassál a saját kommunikációdon, és az megoldást hozhat. Viszont megint csak azt mondom, nem úgy, ahogy te gondolod. Neked is meg kell tanulni, hogy hogyan tudsz változtatni a saját kommunikációdon, mi az, amit változtatnod kell. Mondok egy példát erre, hogy tudatszint különbség, hogy amikor például valaki gyászban van, és ez lehet a haláleset miatt, de lehet például egy elhagyás miatt is, akkor a gyász állapotában van. Akkor nem tud semmi másra figyelni, csak az, hogy őt milyen fájdalom érte, és nem hallja meg azt, ami egyébként az életben történik. Sokan vannak ilyenkor, akik annyira belefeledkeznek, hogy azt sem veszik észre, hogy a gyerekek milyen aranyosak, milyen szépek, csak a saját fájdalmukba tudnak beletemetkezni. Viszont, ha sokszor láttam, hogy például olyankor megszületik egy másik gyermek, vagy olyan körülményt hoznak az égiek az ő életébe, hogy neki muszáj egy gyermeken, vagy a sajátján, vagy az unokáján muszáj segíteni, és ezzel kirángatják őt a fájdalmából, és abba a helyzetbe kényszerítik, akkor egy idő után kezdi másképp látni a dolgokat. Na most valami ilyenfajta átalakulásra van nektek is szükségetek, hogy utána, amikor már ti is kezditek másképp látni a dolgokat, akkor más
szögből tudjátok értékelni azt, hogy annak a személynek milyen fajta segítségre van valójában szüksége, és már úgy tudtok neki segíteni. És most konkrétan volt ilyen az elmúlt napokban ilyen típusú dolgok, úgyhogy valószínűleg erre akarták nekem most így felhívni a figyelmet, hogy azért mondjam ezt el, mert lehetséges, hogy ezt hallani kell sok mindenkinek itt, aki most itt van. Tehát, hogy látszik, hogy az ő gondolatai körülötte járnak, látszik, hogy valami csodás dolgot képviselsz te az ő életében, de ugyanakkor fél is ettől a csodától, amit ő megtapasztalt általad, és attól is fél, hogy mi van akkor, ha ő nem él ezzel a csodával, akkor elveszít. Mint látszik itt a levélnél, mondtam, hogy a szívében benne van az, hogy ő elköteleződne feléd. Segíts neki, de ne úgy, ahogy most gondolod. Első gondolatra a rossz mintákból rossz cselekedetek születnek, mindig változtatnunk kell hozzá, hogyha korábban rossz megéléseink voltak, akkor ahhoz előbb nekünk át kell alakulni, nekünk végig kell gondolni a dolgokat, és utána tudunk más módon közelíteni a szeretett személy felé. És ez talán nagyon fontos lesz neki is. Mert most lehet, hogy arra pici billentésre vár, hogy felétek forduljon teljes egészében, de előtte megnézzük azt, hogy ő mit érez. Mit érez irántatok ez a személy? Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző felé? Milyen érzései vannak a néző irányában ennek a szeretett személynek? Milyen érzései vannak? Hát, az biztos, hogy nagyon nehéz az élete, mert hullámzik benne az üresség, a magány, és annak az érzése, hogy ő micsoda szerencsés azzal, hogy téged megtalált. Ez olyan módon hullámzik benne, hogy ez szinte beteggé teszi, de mégis azt látom, hogy ő valójában ezt nagyon pozitívan éli meg. És megint itt van a végén az, hogy fél a veszteségtől. De akkor megnézzük a kevés pénzt, mit jelent itt. Miért van benne ez az üresség? És itt előjönnek azok a régi sémák benne, amit megszokott. Tehát például, amit az előbb mondtam, hogy akkor tudtok segíteni, ha úgy látjátok az ő sémáit, az ő mintáit, az ő életstílusát, hogy nem ítélkeztek felette, hogy milyen életet élt, olyat pont, amilyet tudott. És ez az, ami őt most már, ami ő úgy érzi, amiről úgy érzi, hogy az neki ilyen ürességet hoz. Tehát lehet, hogy a múltban ez jó volt, lehet, hogy a múltban ezt ő szerette is, és élvezte is, de mégis egy ürességet hoz. Illetve jelenleg is például, amikor el akar menekülni a valóság elől, akkor jelenleg is alkalmas erre, de nagyon sok esetben azt tapasztalom ilyenkor, hogy valóban ezek olyan életkörülmények, illetve olyan szokások, amelyik a valóság előli menekülés szokását jelentette a múltban is, és most is. És valószínűleg ezt látszik, hogy amikor ő szerencsésnek érzi magát, akkor már látja azt, hogy ez bizony menekülés,
és emiatt van benne ez az elbizonytalanodás, ez a korábbi életét tekintetében. És a betegségre is kérnék szépen. Hát bizony fél az veszteségtől, fél attól, hogy elveszti a szerelmet, hogyha ő ebben marad, a szerelmedet, és a féltékenységre is kérek. És amitől fél, az, hogy téged is elszomorít, vagy szomorúvá tesz az, ahogy a nő viselkedik, és hogy ez micsoda nagy átalakulást kívánna tőle. Nagyon nagyot kívánna. Neki tényleg, ahogy látom, itt megint az ismétlődik, amit itt elmondtam, hogy ő neki az egész hitrendszerét át kell alakítani, és ezt valahogy most már tudja és érzi. De nincs még készen rá. Azt érzékelem, hogy ő nincs még rá készen. Viszont a pozitívumként azt érzékelem, hogy ő végre látja. Most képzeljétek el, hogyha valaki, mit tudom én, 10-20 éve egy szokás szerint éli az életét, és végre rájön arra, hogy ez őt mennyire korlátozta abban, hogy ő megnyilvánuljon a kommunikációjában, mennyire korlátozta abban, hogy megnyilvánítsa az érzéseit mindenben. Tehát, hogy ő nem tudott erről beszélni, akár az is lehetséges, hogy senkivel sem tudott erről beszélni, de még magával sem volt hajlandó erről őszintén kommunikálni, mert talán azt élte meg, vagy azt tapasztalta, hogy ezzel ő nagyon egyedül van, ahogy az ő látásmódját, és akkor így legyűrte, hogy akkor ennek nincs is értelme. És akkor itt figyelmetekbe ajánlom a Belső Gyermek blogot, bejegyzéseket, ami a leírásban ugyancsak megtalálható, olvasás szempontjából, mert ott nagyon sok helyzetről van leírás, ami alapján rájöhettek esetleg ti is, hogy mi az, amiről nem beszéltetek, vagy egyes cselekedeteiteknek mi az oka. Tehát ez így ilyen, amit az elején mondtam, hogy önmunka szükséges, ez lehet az első lépés, és ingyen van, nem kerül semmibe, csak annyi, hogy olvassátok el, és ismerjétek fel esetleg azt, hogy mi az, ami a ti életetekben szerepet játszik. Szóval ez a személy, azt látom, hogy ő benne nagyon mély érzések vannak, de nagyon nagy zavar pillanatnyilag. Azt hiszem, az átalakulás folyamatában van, pontosan emiatt, hogy ez a zavar miatt, és ez a mély érzések, amiket ti kiváltotok benne, persze a félelmek és minden más is. Jó, akkor megnézzük azt, hogy fog-e valamit tenni, vagy irányotokban lépni a következő néhány napban, egy hétben, ez a szeretett személy, fog-e valamit tenni. Lássuk, hogy fog-e valamit tenni ez a személy. A néző irányába a következő néhány napban. Az látszik, hogy rengeteg nehézséggel kell neki megküzdenie. Lehetséges, hogy a környezetében, az otthonában,
ott vannak a akadályok, de hát a szándék az itt van, hogy találkozzatok. És ott vannak a mély érzések, amelyek szerintem egyre inkább mélyülnek benne, minél inkább tisztábban látja az ő körülményeit, és akkor az utazásra kérnék szépen, hogy jön-e? Jaj, nagyon nehezére esik megküzdeni a félelmeivel. Nagyon-nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, vagy hogy jöjjön irányodba. Nem biztos, hogy találkozás, de hogy legalábbis közelebb kerüljön hozzád. Rengeteget gondolkodik kitartóan, hogy hogyan és mi az, amit maga mögött kellene hagyni az életéből. Leginkább a félelmeit, azokat a félelmeket, amiket akár nem csak a sajátját cipeli, hanem már korábbi megtapasztalásokat is. Mint az előbb mondtam, hogy lehetséges, hogy itt olyan karmikus kapcsolatról van szó, amikor már nem először próbáltátok ti ezt a kettőtök kapcsolatát létrehozni. Nem először próbálta ő felvállalni ezt a fajta felelősséget így a családjával, a jelenlegi körülményekkel szemben, és ennek a sajgását, a fájdalmát éli meg most, és ez a félelem, ez ebből ered, hogy ez a karmikusan hozott feladatként ott van benne a félelem, hogy azt le kell gyűrnie, és most ő ezen dolgozik. Milyen ellenség, mit jelent itt az ellenség, milyen nehézségek vannak? Ó, igen. És itt azt mutatják a lapok, hogy ez valóban egy karmikusan hozott feladat az ő részéről, és az a személy, aki a környezetében van, aki lehet egy harmadik személy, egy anya, társ, nagynéni, bárki, neki pontosan ez a feladata, hogy ő megnehezítse ezt a jelenlegi fejlődését, vagy átalakulását, félelmeinek a legyőzését, és ez akkor szokott megjelenni, amikor már nem először próbálja, hanem több egyszerre, és ilyen nehezítéseket akkor szoktak belerakni. Megint csak az egyensúly létrehozása céljából, tehát hogy arányban legyen a feladat súlya, és a jutalom úgymond, ami aztán utána rávár, mert ha életek óta várja azt, hogy ti egymásé lehessetek, akkor ezért bizony nagy árat kell fizetni, és ezt mind a kettőtöknek meg kell fizetni, nem csak neki, neked is. Tehát azért mondtam ott az előbb, hogy az átalakulás az elkerülhetetlen, mert én például azt tapasztaltam, hogy addig nem is tud elindulni, ameddig a másik fél részéről nem történik valami energetikai változás, és ő benne is akkor fog tudni megoldódni. Nem is kérek rá többet, mert egyértelmű, hogy ő jönni akar feléd, találkozni, beszélni, együtt lenni, de hogy kinél hogy fog sikerülni ezekkel megküzdeni, illetve az akadályait legyőzni, az mindenkinél egyedi lesz. Viszont egyértelműen azt érzékelem, hogy ez most egy olyan
olyan időszak lesz az életében neki is, meg neked is, amikor ezekkel kell megküzdenetek, és bizony mától indult egy olyan új szakasz, ami a következő 30 évnek a eseményeire, cselekményeire nagy hatással van. Egy 30 éves ciklus indult a mai nap, és mindenkinek másképp jelenik ez majd meg az életében, de hogy senkit nem hagy változatlanul, az biztos. A karma ura az, aki ma fontos lépést tett egy új ciklusba, úgyhogy ezt biztosan érzékeli mindannyiótok, csak legfeljebb nem vagytok tudatában ennek, úgyhogy ha érdekel benneteket a saját helyzetetek, az, hogy esetleg milyen ilyen karmikus feladatokkal jöttetek erre az életre, születtetek, akkor keressetek az elérhetőségen, és mint ahogy mondtam, vannak családi karmák, amelyek még ehhez pluszba jönnek, mert általában nem csak egy feladatot kapunk az életben, hanem többet is. Vannak bátrak, akik sokat bevállalnak, vannak, akik csak egy-kettőt. Ez is megint a lelkeknek a mienségétől függ, bátorságától, vagy az, hogy hány ilyen feladatot kell megoldania. Úgyhogy ezeket is meg tudjuk nézni, hogy kik azok a lelkek, akik például azzal a céllal születtek, hogy abban a családban azt a családot felmentsék már végre az a sok karmikus teher alól, amivel küzdenek, és nagyon sokan, például a fényküldöttek közül is, akiket így neveznek, ők egy olyan családba születnek bele, ahova egyébként nem jöttek volna, de pont ezért, mert a családtagoknak nincs elég energiájuk ahhoz, hogy ezeket megoldják, ők születnek be, hogy a karmát feloldják. Nagyon-nagyon érdekes dolgokat látok, amikor ilyeneket csinálok, és nagyon sok mindent tanulok az égi segítőmtől téren, úgyhogy, mint mondtam, most már mások is igénybe vehetik, engedélyt kaptam rá, és nagyon szívesen várlak benneteket arra is, meg hogyha megírjátok kommentben, hogy ezt rátok mennyire érvényes, már mint az, hogy érzitek-e ezt a súlyos segíteni akarást, ezt a másik fél részéről, ezt a hatalmas küzdelmet, ezt hogyan éli ő meg, beszél nektek róla, erről szívesen olvasok a kommentekben, és köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és mindenkinek minden jót kívánok addig is. Sziasztok!